alive, but you buried me underground. Who would have thought you'd ever let me down? I was naive to ever believe what my heart on my sleeve now. Who'd ever thought you'd ever let me down, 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 down. Now I was dying, something kept me from sliding. I see my heartbeat providing, starts my temperature rising. Now this wave I'm riding, tonight I'm resigning, find someone else to confide in. A new future I'm drafting, with a love true and everlasting. Now I'm asking. És utána a munkások behordják ezt a cellulózt, úgyhogy az a feladat, hogy minden hallgató, vagy minden mostani tiszteletbeli egyetemi hallgató egy ilyen csipegyit idejön és beledob. Jó? Vagy az egyikbe, vagy a másikba. Hajrá! Töltsük fel a úttereket ostanyaggal. Régi papírból bizony, nézzük meg, hogy a régi papírból is tudok ilyen szép színeset készítettünk elő, úgyhogy megnézzük, hogy ez is osztatódik-e valamelyik. A papírgyártás, a világ papírgyártásának alapanyaga több mint 50%-kal használt papírhulladék. Egy ilyen pici növényi rost 5-6-szor körbe tud menni ezen a folyamaton, és hogyha utána már papírt nem tudunk belőle készíteni, akkor mit tudunk csinálni belőle? Tehát a lapot már nem tudok, mert nagyon körelezik a rost, mit tudok belőle készíteni? El lehet tüzelni, de előtte még tojástálcát lehet belőle csinálni, vagy mozgáspillanatot. I'm receiving, I'm not stuck on grieving. I've given up my heart, I should never started. I get down with a hearty, but I can never party. You know life is a party. You know life is a party. I said life is a party. I said life is a party. I said life is a party. Who's laughing now?